Elvileg most elkezdődött a videó, jó? Gombai betyárok elkészítették azt a játékot, amit át fogunk majd vinni az óvodába. Ez itt gomba kicsinyítve. És itt vannak a szereplők, akik játszani fognak vele, és bemutatják, hogy hogy is kell ezzel játszani. Na, akkor légy szíves, mutassátok be. Indulunk a barátaimmal. Igen. Egészen. Itt egy házban van. Itt lakik a Fruzsi. Ott lakik a Fruzsi, aha. Egy zábra. Most piros a lámpa, úgyhogy nem mehetünk át. Így van. Megtanítjuk így a gyerekeknek a kreszt is. Piros lámpánál ugye nem megyünk tovább. A piros az tilos. Oké, átváltott. Átmegyünk az alagúton. Igen, átváltott zöldre a lámpa, tovább mehetnek az autók, átmennek az alagúton, tovább, és hova lyukadnak ki? Elértünk a tóhoz. Ez itt a Gombai tó, amit beraktunk a kis videónkba is, elvileg. Itt vannak az autók, és leparkolnak a Gombai tónál. Most el fogunk menni. Itt vannak a virágok, itt egy fa, ott egy virág. Most elmegyünk az óvodába. Na most elmennek az óvodába. Itt tudunk Az autók újra hasznosított papírból, ugye, papírgurigából és kupakokból készült, ugye. Leparkolunk. Az alagút az újra hasznosított kekszes dobozból és ronyból rá lett ragasztva. Ez itt micsoda? Ez egy ház, itt rakik a Fruzsi. Műanyag palackból készült, és rá van rakva egy szép kis vakolat ronyból. Szép lett, itt az óvoda, újrahasznosított teljes dobozokból, a boci, mizó, nem tudom milyen teljes, de valami. Szuper. Ez az óvoda. És mik ezek a Az óvoda mellett van a játszótér. Itt a játszótér, ez viszont milkás csokiból. Ez egy libikóka, így működik. Egyik oldalt, másik, egyik. Egyiken ül a Fruzsi, másik van a Zsuzsi. Nagyon jó. Na, és itt vannak a kemény verdák, egy Ferrari, egy Mercedes, egy Audi, és egy BMW. Na, nagyon szépen, köszönjük szépen, és ezt a játékot felajánljuk az óvodának, amit a holnapi nap folyamán átviszünk nekik. Köszönjük szépen a részvételt. Köszönjetek. Hajrá, gombai betyárok, mondjátok. Hajrá!